puntata, quello giusto fino a che te sono sto che in davvero scelgo video buon parti per foto clat ne abibel ha ezt észben tartjátok, akkor így profi bakká válhattok a Fortnite-ban. Remélem tetszeni fog, jó szórakozást a videóhoz. Figyeljetek oda, hogy mindig tétes legyen az összes fal, amikor shieldeltek, mert hogyha nem, akkor ez fog történni. De hogyha tétek az összes fal, miközben shieldeltek, akkor nagy esélye shieldezni tudtok, és utána könnyűen meg tudjátok lenni az ellenfelet. Ha látjátok, hogy az ellenfél át shieldezni, akkor soha se álljatok meg egy helyben, mert akkor ez fog történni. Inkább ugráljatok, és akkor ugye az ellenfél nehezebben fog eltalálni titeket, így gyorsabban meg tudjátok ölni, és még bele se haltok. Mindig, hogyha látjátok, hogy az ellenfél épített egy nagy tornyot, és el akartok menekülni, hogy nincsen matitok, akkor sohasem egyenesen előre menjetek, mert akkor ez fog történni. Hanem inkább menjetek kacskarimbusan, és hogyha szeretnétek még jobban, hogy nagyon ne találjanak el titeket, akkor egy plusz ugráljatok is hozzá, és akkor úgy még nehezebben fognak eltalálni. Mindig, hogyha nyílt terepen egy ládát nyitok ki, akkor érdemes ugrani egyet, mert akkor nehezebben fognak eltalálni titek egy sniperrel, mint hogyha egy helyben állnátok. Ha meg vagy arról győződve, hogy egy árva lélek sincsen azon a helyen, ahova landoltál, akkor kezdj el egy kis alapanyagot gyűjteni, hogyha netán később csatába keverednél, akkor nem még azzal kelljen pluszba szenvedned, hogy nyersanyagot gyűjtsél. Mindig, amikor landolsz le, nézd meg, hogy az ellenfelek hova ugranak, és például, hogyha egy ház tetejére ugrik az egyik ellenfél, akkor te a ház aljába ugor, hogy ne a meccset, nehogy már halállal kell kezdened. Mindig tudd, hogy a busz elhaladási vonalánál, ahol kezdődik, a legközelebb lévő helyiségekben nagyon sokan fognak esni, úgyhogy a kezdőknek nem ajánlom, hogy oda essenek, de hogyha valaki például egy kicsit már járatosabb a játékban, és a busz elhaladási vonala melletti helyekre ugrik, oda is érkeznek ám többen, de nem annyira sokan, hogy már egyből meghalsz. Mindig, amikor a HP-dat vagy a shieldedet lejjebb viszik, akkor nagyon fontos, hogy építsd körbe magadat, de olyan biztosan, hogy legyen időd arra, hogy hilleljed saját magadat, és akkor így nagyobb esélyed lesz arra, hogy az, aki megtámadott, azt meg tudod ölni. Na de hát akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Remélem tetszettek a tippek, jók lettek, és remélem hasznosítani is fogjátok, bár érdemes, hogyha hasznosítjátok. Én Dávid voltam, sziasztok!